Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért akarjuk egyesíteni a természet törvényeit? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon a természet mélyrendjének kereséséről fogunk beszélni. Miért van az, hogy a fizika nem nyugszik, míg minden törvényt egyetlen nagy elméletté nem olvaszt? Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy egy régész vagy, aki a világ különböző pontjain talált mozaik darabokat próbál összeilleszteni. A darabok csodálatosak, színesek, részletgazdagok, önmagukban is lenyűgözők. Egyikük egy galaxis mozgását ábrázolja, másikuk egy atom titkait fedi fel. Van, amelyik az elektromos áram útját mutatja, és van, amelyik a gravitáció táncát rajzolja meg az űrmélyén. De van egy gond, ezek a darabok nem passzolnak egymáshoz. Olyanok, mintha különböző képekből származnának. A fizika története éppen ennek a kirakósnak a megfejtése, és az egyik legnagyobb álma, hogy mindezeket a darabokat végül egyetlen, gyönyörű képpé illessze össze. Ez az álom nem új. Albert Einstein utolsó 30 évét annak szentelte, hogy megtalálja a természet egységes mezejének elméletét. Egy olyan végső törvényt, amely összefogja az összes ismert kölcsönhatást. De Einstein túl korán próbálta kirakni a képet. A részek többsége még nem volt meg. Nem ismerte a kvantummechanika teljes szabályrendszerét. Nem tudott a gyenge és erős kölcsönhatásokról, a kvarkokról, a részecskék családjairól. Mintha egy könyv utolsó fejezetét próbálta volna megírni úgy, hogy még a szereplők sem voltak meg. De vajon miért volt ez számára ennyire fontos? Miért akarjuk mi emberek ilyen megszállottan egyetlen törvénnyel leírni az egész világegyetemet? Az egyik válasz egyszerű, mert hisszük, hogy a természet maga is egyszerű. Nem buta módon egyszerű, hanem elegánsan, mint egy zenemű, ami végtelenül gazdag és mégis egyetlen motívumra épül. A fizika legsikeresebb elméletei, például Newton mechanikája, Maxwell elektromágneses törvényei, vagy Einstein relativitása mind azt mutatták, hogy a káosz mögött rend van, sőt, gyakran azt tűnik helyes útnak, ami a legegyszerűbb és legszebb. Ez nem misztikus hit, ez eddig bevált stratégia. A másik ok pedig gyakorlati. Jelenleg a fizika két nagy tartószlopra épül. Az egyik a kvantummechanika, amely az atomok és részecskék világát írja le. A másik az általános relativitás elmélet, amely a gravitációt és a kozmikus méretű jelenségeket. Mindkettő lenyűgözően pontos. Olyan pontos, hogyha a GPS, vagyis a globális helymeghatározó rendszer nem venne figyelembe kvantumos és relativisztikus hatásokat is, akkor naponta több kilométer tévedne. De a két elmélet egymást kizárja. Matematikailag nem egyeztethetők össze, mint két nyelv, amelyek képtelenek lefordítani egymást. És itt jön képbe a Húr elmélet. Egy radikális, vad, mégis lenyűgözően koherens elképzelés, amely azt mondja, lehet, hogy ezek a különböző részecskék, törvények és kölcsönhatások valójában mind ugyanabból a forrásból származnak, egyetlen alapelvből, abból, hogy minden apró részecske nem más, mint egy apró rezgő húr. És attól függően, hogyan rezeg ez a húr, lesz belőle foton, kvark, elektron vagy épp gravitáció. A Húr-elmélet azt ígéri, hogy képes kibékíteni a kvantummechanikát és a relativitást. Sőt, túl is megy ezen, azt állítja, hogy ezek csak részei egy még nagyobb egésznek, hogy amit ma különállónak látunk, az valójában csak különböző arca ugyanannak a valóságnak. Ez tehát az első lépés. Megérteni, miért keresi a tudomány a mindent elmagyarázó elméletet. Nem azért, mert önhitségből úgy hisszük, hogy mindent tudunk majd, hanem mert látjuk az összefüggéseket, és hisszük, hogy ezek mélyebb rendet rejtenek. Mint egy nagy történet, amelynek még csak a bevezető fejezeteit ismerjük.
de sejtjük, hogy a végén minden összeáll. És ha igazunk van, akkor a természet maga lesz a legszebb bizonyíték az egységre. Egy olyan egységre, amely nem pusztán filozófiai ábránd, hanem tudományosan feltárható, leírható, és talán egyszer még meg is érthető. Miért nem fér össze Einstein és a kvantumvilág? Ha két fizikai elmélet mindent tökéletesen megmagyaráz, akkor nyugodtan hátradőlhetünk, igaz? Hát nem egészen. Az igazság az, hogy a modern fizika két legnagyobb sikertörténete, az általános relativitás elmélet és a kvantummechanika olyanok, mint két zseniális karmester, akik nem tudnak együtt vezényelni. És amikor ugyanarra a zenekarra kerülnek, abból csak disszonancia lesz. Einstein az univerzum legnagyobb léptékű mozgásait írta le. Csillagok, galaxisok, a téridő maga. Az általános relativitás elmélet gyönyörű. A tér és idő nem színpad, hanem színész. Görbül, hullámzik, sőt, a gravitáció maga nem más, mint a téridő hajlása. Ha valaki el akarja mondani, mi történik egy fekete lyuk mélyén, vagy hogyan született az univerzum, nos, Einstein az emberünk. Csak hogy közben ott van a másik világ is, a kisvilág, az atommag, a kvarkok, az elektronok világa. Itt a kvantummechanika az úr. Itt minden bizonytalan, valószínűségi, sőt, még az is előfordulhat, hogy egy részecske egyszerre két helyen van. Ez már nem klasszikus logika, ez kvantumlogika. És bár meghökkentő, eddig minden kísérlet igazolta. A gond akkor kezdődik, amikor olyan helyen próbáljuk alkalmazni mindkét elméletet, ahol egyszerre fontos a tömeg és az apró méret, például egy fekete lyuk belsejében, vagy az ősrobbanás legelső pillanataiban. Ott ugyanis hatalmas tömeg sűrűsödik végtelenül kis térbe. Ez a fizika próbapadja. Itt derül ki, hogy mi működik igazán. És sajnos itt dől el az is, hogy Einstein elmélete és a kvantumelmélet nem fér meg egy térképen. Matematikailag szó szerint értelmetlenség jön ki, ha összeadjuk őket. A képletek kifutnak a papírról, végtelenek jelennek meg, ellentmondások önmagukba hurkolódó egyenletek, mintha két külön nyelven próbálnánk leírni ugyanazt a filmet, és az egyik szerint a főhős meghalt, a másik szerint meg sem született. Ezért mondják a fizikusok, bármilyen szép is Einstein téridője, és bármilyen pontos is a kvantummechanika, egyik sem lehet a végső igazság. Kell lennie egy mélyebb elméletnek, ami mindkettőt magába foglalja, úgy, ahogy a relativitás annak idején kibővítette Newton törvényeit, nem pedig lecserélte őket. És itt lép be a képbe a Húr elmélet, mert ez az az elmélet, amely nem csak kibékíti Einsteint és a kvantumokat, hanem azt mondja, valójában ők egymásra vannak utalva. A két világlátás összeilleszthető, ha nem ragaszkodunk a részecskékhez, mint pontszerű létezőkhöz, hanem elfogadjuk, hogy minden, amit anyagnak hívunk, valójában apró, rezgő húr. Ez nem csupán matematikai trükk, ez egy új világlátás, egy új metafora, mert ha így nézzük, akkor a gravitáció nem külön dolog, hanem csak egy bizonyos húrrezgés. És ugyanígy a kvantumvilág véletlensége is csak a húrok táncának természetes velejárója. De menjünk még mélyebbre. A kvantummechanika azt mondja, az üres tér sosem igazán üres. Tele van kvantumhabbal, lezgések, véletlenszerű kvantumfluktuációk, részecskepárok, amelyek egy pillanatra létrejönnek, majd megsemmisülnek. Az általános relativitás pedig azt mondja, a téridő sima, folytonos geometria, mintha selyemszövet lenne. Nos, ha a kvantumvilág habzik, és a téridő szövete közben hajlik és görbül, akkor ez a kettő összeütközik. Egy kvantumhab nem tud nyugodtan viselkedni egy folytonos téridőben. A két elmélet összeomlik, ha együtt próbáljuk alkalmazni őket. Ez a modern fizika legnagyobb válsága. Minden mást pontosan értünk. De amikor a világ alapját próbáljuk megérteni, ott elakadunk.
És ezért olyan lenyűgöző a húrelmélet, mert ez az első ötlet, amely azt mondja, nem az a baj, hogy nem jó a két elmélet külön-külön, hanem az, hogy rosszul gondoljuk az alapokat, hogy a részecskék nem pontszerűek, hanem húrok, hogy a tér nem folytonos, hanem kvantált, és hogy Einstein és a kvantummechanika nem ellenségek, hanem egy közös elmélet részei. Ha ez igaz, akkor a valóság maga lehet még szebb, mint azt Einstein valaha képzelte. És a húrelmélet lehet az első kulcs, amely kinyitja az univerzum legbenső szobájának ajtaját. Létezik egy végső építőkő az agyag mögött. Mi van a legkisebb mögött? Azt hinnénk, hogy egy ponton eljutunk a végső téglához, amit már nem lehet tovább darabolni. Az ősi görögök ezt atomosznak hívták, ami szó szerint annyit jelent, oszthatatlan. De a tudomány azóta rájött, hogy az atom bizony darabokra szedhető. És a kérdés azóta is ott vibrál minden kutató fejében. Létezik olyan építőkő, aminél nincs tovább? A 19. században az atom volt a végső határ. Aztán jött Rutherford, és kiderült, az atom belsejében is van szerkezet, egy sűrű mag, körülötte pedig elektronok táncolnak. A magot is megvizsgáltuk, és ott is új részecskékre bukkantunk, protonokra és neutronokra. De ezzel sem volt vége. A 20. század második felében már magukat a protonokat is szétbombáztuk. Szó szerint. A részecskegyorsítókban olyan energiákkal ütköztettük össze az anyagot, hogy betillanthattunk a részecskék belsejébe is. És ott voltak a kvarkok. 3 kvark alkot egy protont, 3 másik egy neutront, és ezek együtt építik fel az atommagot. De ami igazán zavarba ejtő, a természet nem elégszik meg 3 részecskével. Találtunk 6 féle kvarkot, nevük fel, le, bájos, furcsa, alsó és felső. És ez még csak a kezdet. Vannak leptonok, mint az elektron. De van az elektronnak is 2 rokona, a nüon és a tau, amelyek szinte teljesen ugyanúgy viselkednek, csak sokkal nehezebbek. És mindegyiknek van saját szellentárja is, a neutrinó, és akkor ott vannak az antirészecskék. Minden részecskének van egy negatív mása. Ugyanakkor a tömeggel, de ellentétes töltéssel. Ha egy elektron és egy pozitron találkozik, elpusztítják egymást, és fény keletkezik belőlük. Miért van ez az egész kavalkád? Miért nem elég 3 részecske? Miért 3 család van? Miért ilyen bizarr nevekkel és tömegekkel? Egy kvark miért 400 000-szer nehezebb, mint egy másik? Ez nem tűnik gazdaságosnak, nem tűnik egyszerűnek, és egyáltalán nem tűnik szépnek. Itt lép be a húrelmélet, mert ez az elmélet nem csak magyarázni próbálja ezt a sokféleséget, hanem egyetlen ötletre vezeti vissza. A húrelmélet szerint ezek a részecskék nem apró, pontszerű objektumok, hanem apró rezgő húrok. Olyan pici rezgők, hogy még a legnagyobb részecskegyorsító sem tudja őket meglátni. De mégis ott vannak, és a részecskék közti különbség nem másból fakad, mint hogy másként rezegnek. Az elektron az egyik fajta rezgés, a kvark egy másik, a műon, a tau, a neutrinók, mind-mind különböző frekvenciák, különböző húrmintázatok. Ez olyan, mintha a természet egy hegedű lenne. A húrok ugyanazok, de más dallamot játszanak. Az anyag tehát zene, fizikai zene. Egy olyan kozmikus koncert, ahol minden létező csak egy hang, egy rezgés, egy harmónia. Ez elsőre talán túl poetikusnak hangzik, de matematikailag nagyon is komoly. A húr elmélet képletei valóban megmutatják, hogy ha a húrok különböző módokon rezegnek, abból a már ismert részecskék jönnek ki. A megfelelő tömeggel, töltéssel és kölcsönhatási viselkedéssel. Így a részecske fizika zűrzavara, az a bizonyos kikérte a műont érzés, hirtelen értelmet nyer. Mert ezek nem külön világok, hanem ugyanannak a rendszernek különböző rezgései. A sokféleség mögött egység van. A zaj mögött zene. A káosz mögött minta. De akkor miért nem látjuk ezeket a húrokat? Azért, mert a méretük hihetetlenül kicsi. Egy ilyen húr hossza körülbelül 10⁻35 méteren van.
Ez 1 milliószor kisebb, mint a proton belseje. Egy részecskegyorsítónak akkora energiával kéne dolgoznia, amit egy egész galaxis sem tudna biztosítani. Ezért mondjuk, a Húr-elmélet jelenleg nem tesztelhető közvetlenül. De a matematikája annyira elegáns, annyira önkonzisztens, és olyan sok problémát old meg egyszerre, hogy egyre többen hisznek benne. És még valami, ha a világ valóban húrokból áll, akkor nem csak a részecskék változatai lehetnek különböző rezgések, hanem maga a tér, az idő, sőt a gravitáció is. De erről majd később. Most egy dolgot vigyél magaddal. Az anyag talán nem tömbös, nem kemény, nem statikus. Lehet, hogy a legmélyén minden csak rezgés. És mi mindannyian emberek, csillagok, gondolatok. Ugyanannak a hatalmas kozmikus húrnak vagyunk a hangjai. Mik azok a húrok, és hogyan írják le a részecskéket? Ha azt mondjuk, minden egy húr, akkor jogos a kérdés. Milyen húr? Hol van? Hogy néz ki? Lehet-e pengetni? Vagy csak egy szép, de üres metafora? Kezdjük az alapoknál. A Húr elmélet szerint a részecskék, tehát az elektron, a kvark, a foton és a többi nem apró pontok, hanem elképesztően pici, egydimenziós rezgő objektumok. Ezek a húrok lehetnek zártak, mint egy körbehajlított gumikarika, vagy nyitottak, mint egy kis rezgő cérnaszál. De a kulcs nem a forma, hanem a mozgás, mert ezek a húrok rezegnek, és minden különböző rezgés egy újfajta részecskét jelent. Ez olyan, mint egy zenei hangszer. Ha ugyanazt a húrt különféleképpen pengeted, más hangokat kapsz. A rezgési minta dönti el, hogy egy adott húr milyen részecske lesz. Elektron vagy kvark, foton vagy gluon. A húrelmélet tehát nem új részecskéket akar kitalálni, hanem azt mondja, hogy a meglévő részecskéink valójában ugyanannak az egyetlen entitásnak különböző állapotai. Ez egy brutálisan merész állítás, de ha igaz, akkor az egész részecske fizika értelmet nyer. Nem kell elfogadnunk tucatnyi különböző típusú részecskét, csak azért, mert úgy jött ki a gyorsítóból. Mert azok nem külön fajok, hanem egy közös őshúr különféle rezgései. Az egész univerzum egyetlen hangszer. És hogy néz ki ez matematikailag? Hát bonyolultan, de nem érthetetlenül. A húrok mozgását leíró egyenletek hasonlóak azokhoz, amikkel egy klasszikus zongorahúr viselkedését írjuk le, csak sokkal, de sokkal több dimenzióban, és persze kvantummechanikusan, mert ezek a húrok nem rezegnek szabályos ritmusban, hanem valószínűségi módon. A kvantumelmélet minden furcsaságával együtt. Most jön a csavar. A húrelmélet működéséhez nem elég a 3 térdimenzió, amit ismerünk. A matematikai következetesség miatt a húrok csak akkor tudnak jól viselkedni, ha a világ legalább 10 térdimenzióban létezik, vagy akár 11-en. Ebből mi persze csak 3-at látunk, jobbra-balra, előre-hátra, felle. De a többi oválettek. A válasz össze vannak göngyölítve. A húrelmélet szerint ezek az extra dimenziók apró, feltekeredett formákban ott vannak mindenhol, minden pontban, csak épp annyira kicsik, hogy nem vesszük őket észre. Mint egy szívószál. Ha messziről nézed, csak egy egyenes vonalat látsz. De ha odahajolsz és belekukkantasz, látod, hogy belül körbe is lehet mozogni benne. Ez az analógia. A 3 ismert dimenzió nagy, a többi kicsire csavarodott. De a húrok, ezek az elképesztően kis objektumok érzékenyek ezekre az elrejtett dimenziókra. Hogy pontosan hogyan rezegnek, attól is függ, milyen formában vannak felgöngyölítve ezek a pluszterek. Ez azt jelenti, hogy a geometria maga, tehát a tér szerkezete meghatározza, milyen részecskék léteznek és hogyan hatnak egymásra. Az univerzum anyaga és törvényei tehát nem külön dolog. A forma és a tartalom egyé válik. A világ szimfóniája nem csak a húrok játékából, hanem a téridő geometriájából is születik. De itt egy újabb meglepetés. Amikor a húrelméletet elkezdték igazán mélyen vizsgálni, kiderült.
hogy ez egyik lehetséges rezgés minta pontosan megfelel egy gravitant hordozó részecskének. Ez az a részecske, amit a gravitáció kvantumos részecskéjének tartanak, még ha soha nem is figyelték meg közvetlenül. Ez óriási áttörés, mert a gravitáció mindig is kilógott a kvantumfizika világából, de itt a húrelméletben magától megjelent. Nem kellett hozzátenni, nem kellett bevezetni pluszban. Egyszerűen ott volt a húrok egyik természetes rezgése. Ez olyan, mint amikor véletlenül pont a hiányzó puzzle darabot találod meg, úgy, hogy nem is kerested. Ezért mondják sokan, a húrelmélet nem csak egy új ötlet, hanem talán az egyetlen ismert elmélet, amely képes a kvantummechanika és a gravitáció összehangolására. És nem csupán elméletileg, hanem gyönyörű, elegáns módon. Persze még sok a kérdés. A matematikája brutálisan nehéz, és a közvetlen kísérleti bizonyítékok hiányoznak, mert a húrok túl kicsik ahhoz, hogy meglássuk őket. De amit eddig látunk, az lenyűgöző. Képzeld el, hogy mindaz, amit részecskének hittél, valójában csak egy hang, egy rezgés, egy húr halkzümmögése, amelyet a téridő elszeredett dimenziói befolyásolnak. Ez nem sci-fi, ez a valóság egyik lehetséges arca. És talán, csak talán az egyetlen, ami végül tényleg össze tudja rakni a világot, egyetlen nagy elméletté. Miért lehet több térdimenzió, mint amennyit látunk? 3 térdimenzióban élünk, előre-hátra, jobbra-balra, fel-le. Ezekben mozgunk, ezekben gondolkodunk, ezekre épül az egész életünk. De mi van, ha ez csak a jéghegy csúcsa? Mi van, ha a világ nem 3-dimenziós, hanem 10 vagy 11? Most ne höbörögjön, hogy ez már túl sok. A matematika nem kérdez, csak kijelent. És a húrelmélet pontosan ezt teszi. Kijelenti, hogy az elmélet csak akkor működik, ha az univerzumnak legalább 10 térbeli és egy időbeli dimenziója van. Ez nem ízlés kérdése. Ez nem spekuláció. Ez egy matematikai követelmény. Ha kevesebb lenne a dimenzió, a képletek szétesnek. Az elmélet összeomlik. De akkor hová lettek ezek a dimenziók? Hol bújnak el? Miért nem látjuk őket? A válasz egészen zseniális és meglepően intuitív. A húrelmélet szerint ezek a pluszdimenziók fel vannak göngyölítve, mintha egy papírlapot olyan szorosan feltekernél, hogy már csak egy vékony vonalnak látszik. Ha ránézel, síknak tűnik, pedig valójában kör alakban csavarodik. Ugyanezt történik a dimenziókkal is. Képzelj el egy hajszálat. Ha messziről nézed, csak egy vonal. De ha mikroszkóppal figyeled, láthatod, hogy körkeresztmetszete is van. A mi világunk olyan, mint ez a hajszál. 3 hosszú dimenziót látunk, a többi pedig annyira picire van feltekerve, hogy nem vesszük észre. Ott vannak, csak elbújtak. Ezeket a rejtett dimenziókat a fizikusok kompaktifikált tereknek nevezik. Olyanok, mint a téridő rejtett zsebei. Az elmélet szerint minden egyes pont az univerzumban nem csak 3 irányban nyúlik ki, hanem több apró dimenziót is tartalmaz mikroszkopikus méretben. Ezeket nevezzük Calabi-Yau tereknek, és a formájuk dönti el, hogy a húrok milyen módon rezegnek. Ez nem csupán térgeometriai játék. A dimenziók formája meghatározza a természet törvényeit, a részecskék töltését, tömegét, a kölcsönhatások erejét. Ha a Calabi-Yau tér másképp csavarodik, más univerzum jönne létre, más fizikai állandókkal, más elemekkel, talán más életformákkal is. És itt elérkezünk az egyik legizgalmasabb gondolathoz. Lehet, hogy nem is egyféle Calabi-Yau tér létezik. Lehet, hogy több millió, vagy akár trilliónyi lehetséges geometria van, és ezek mind más-más fizikai világot eredményeznek. Ez az ötlet vezetett el a multiverzum gondolatához, hogy nem csak egy világ létezik, hanem egy egész téridő zongora, ahol minden egyes húrozás egy új valóságot jelent. Ijesztő? Talán, de gyönyörű is. Mert ez azt jelenti, hogy a fizikai törvények nem véletlenek, hanem egy nagyobb rendszer egyedi megvalósulásai.
A mi világunk a húrelmélet szimfóniájának egyik konkrét lejátszása. Egy dal a sok közül. És hogy miért pont ezeket a dimenziókat látjuk? Az egyik válasz, hogy ezek leapek nagyok. A húrelmélet szerint az univerzum kezdetekor minden dimenzió azonos volt, de aztán 3 kitágult. Ezek lettek a térdimenzióink, a többi pedig összezáródott. Miért? Senki sem tudja biztosan. Vannak ötletek, például a Brán elmélet szerint világegyetemünk egy 3-dimenziós hártya, amely egy magasabb dimenziójú téridőben lebeg. De erről majd később. Most elég annyit megértened, a világ, amit ismerünk, lehet, hogy csak a felszín. A 3 térdimenzió, amelyben élünk, nem az egész, csak a látvány. A valóság mélyebb, bonyolultabb és sokkal gazdagabb, mint amit érzékszerveink elérnek. És ezek a rejtett dimenziók nem pusztán filozófiai ötletek. A húrelmélet konkrétan kiszámolja, milyen részecskék jönnek ki, ha a húr egy adott geometriai térben rezeg. A térformák határozzák meg a valóság hangszerelését. Ez nem sci-fi. Ez a matematika leghűvösebb logikája. Egy láthatatlan univerzum, amely ott rejlik a cipőt talpán, az újbegyedben, a sejtekben, a protonban. Egy belső világ, amely csak akkor válik láthatóvá, ha elég mélyre nézünk. A kérdés már nem az, hogy vannak-e extra dimenziók, hanem az, hogy meg tudjuk-e hallani, amit mondanak nekünk. Miért olyan gyenge a gravitáció? És mit mond erről a húrelmélet? Ha valaha levertél egy mágnest az asztalról, és láttad, ahogy az odatapad a hűtőhöz, akkor épp szemtanúja voltál annak, hogy egy apró mágnes legyőzte az egész Föld gravitációját. Igen, egy pár grammos vasdarab simán túljárt a bolygó eszén. Hát nem különös. A gravitáció bármilyen kozmikusnak tűnik, elképesztően gyenge. És ezt most nem képletesen mondom, hanem brutálisan konkrétan. Az elektromágneses taszítás például egyetlen elektron és egyetlen proton között több mint 1 millió milliárdszor erősebb, mint a gravitációs vonzásuk. Ez olyan, mintha egy egérszeme villanása ledöntene egy hegyet. De miért? Ha a gravitáció az egyik alapvető kölcsönhatás, akkor miért ilyen cingár? Miért ilyen finom hangolt? Miért kell hozzá egy egész bolygó, hogy képes legyen megtartani egy papírlapot a talajon? A klasszikus fizika erre csak vállat von. A gravitáció gyenge, mert gyenge. Newton és Einstein csodásan leírták, hogyan működik, de arra, hogy miért ilyen gyenge, egy szavuk sem volt. Na és itt jön képbe a húrelmélet, és vele együtt egy elképesztő lehetőség. Az elmélet szerint a gravitáció azért tűnik ennyire erőtlennek számunkra, mert a többi kölcsönhatás, az elektromágnesesség, a gyenge és erős nukleáris erő mind be vannak zárva a mi 3-dimenziós világunkba, mint amikor a hang csak egy csövön belül terjed. Ezzel szemben a gravitáció, a gravitont hordozó húr szabadon rezeghet a magasabb dimenziókban is. Más szóval, a gravitáció kiszivárog a többi dimenzióba. Nem vész el, csak eloszlik. Ezért tűnik gyengének itt a mi dimenziónkban, mert nem itt koncentrálódik teljesen. Képzeld el, hogy egy vízsugárral locsolod a kertet, de a tömlő végén lyukak vannak mindenfelé. A víz eloszlik, a nyomás gyenge, de nem azért, mert kevesebb víz van, hanem mert többfelé áramlik. Pontosan ezt teszi a gravitáció, egyszerre hat ránk és más dimenziókra is. Ez az ötlet forradalmi, nem csak hogy megmagyarázza a gravitáció gyengeségét, de meg is jósolhatja, hogyan észlelnénk azokat az apró kiszivárgásokat. Például, ha extra dimenziók tényleg léteznek, akkor bizonyos energiákon a gravitáció viselkedése picit eltérne attól, amit elméletileg várnánk. Ez mérhető, és ma már vannak olyan kísérletek, amelyek ezt próbálják kimutatni. Például érzékeny mikroszkopikus ingák segítségével, a milliméternél is kisebb távolságokon,
Ha a gravitáció valóban multidimenziós utazó, akkor olyan mély rétegeket fedhet fel a világ szerkezetéről, amit eddig még csak sejtettünk. Mert akkor a gravitáció nem csak erő, hanem kapcsolat. Egy híd a mi világunk és a rejtett dimenziók között. És ez nem csupán egy érdekes fizikai magyarázat. Ez egyfajta filozófiai fordulat is, hiszen eddig úgy hittük, a gravitáció király. Az egyetlen erő, amely galaxisokat formál, fekete lyukakat szül, és meghatározza az idő lassulását. Most viszont lehet, hogy csak egy vendég a világunkban. Egy dimenziókon átívelő utazó, aki nálunk csak részben mutatja meg valódi erejét. És akkor tegyük fel a nagy kérdést. Ha a gravitáció képes belépni a rejtett dimenziókba, mi van, ha más is képes rá? Mi van, ha az anyag egy része is képes átszivárogni? Lehetséges, hogy a sötét anyag, ez a megmagyarázhatatlan, láthatatlan tömeg valójában olyan részecskékből áll, amelyek nem a mi világunkban teljesen otthonosak, amik áthallanak más dimenziókba? A hórelmélet szerint igen. Bár még messze vagyunk a végső választól, az biztos, ha a gravitáció tényleg a kulcs a rejtett dimenziókhoz, akkor talán az egész világunk csak egy szelete a teljes valóságnak. És akkor a gravitáció, ez az alig észrevehető lágy erő valójában az univerzum leghalkabb, de legtávolabb hangzó szava. Egy üzenet más világokból. Mi a helyzet az idővel, és lehet-e visszamenni benne? Az idő olyan, mint a gravitáció. Mindenki érzi, mindenki ismeri, mégis senki sem tudja pontosan megfogni. Megy előre, ketyeg, múlik, elretül, elfogy. De hogy mi is valójában? Nos, ezen még Einstein is csak vakarta a fejét. Kezdjük ott, amit biztosan tudunk. Az idő nem egy egyetemes óra, ami mindenhol ugyanúgy ketyeg. Einstein már 1905-ben kimondta, az idő relatív, vagyis attól függ, ki mozog, milyen gyorsan és milyen gravitációs térben van. Ha valaki egy gyors űrhajón szágult, a saját órája lassabban jár, mint az itthon maradottaké. Ez nem sci-fi, ez GPS technológia. A globális hely meghatározó műholdak óráit pontosan emiatt korrigálni kell, különben a navigáció kilométereket tévedne. De akkor mi az idő? Egy dimenzió, egy illúzió, egy folyamat? A Hur elmélet nem csak új részecskéket és új dimenziókat ígér, hanem új szemléletet az időről is. Először is a Hur elmélet nem külön kezeli az időt és a teret. Ezek együtt alkotják azt, amit Einstein már téridőnek nevezett. De még Einstein geometriaként írta le ezt a téridőt, a Hur elmélet szerint ez maga is egy rezgő közeg. Vagyis az idő nem csak egy színpad, amin események játszódnak, hanem maga is résztvevő. Sőt, résztvevő Hur. Most kapaszkodj! A Hur elmélet olyan rezgési módokat is lehetővé tesz, amelyek nem csak az anyag, hanem a téridő szerkezetét is módosítják. Vannak matematikai megoldások, amelyekben az idő bizonyos körülmények között záródik, hurkot alkot, mintha visszakanyarodna önmagába. Ezt hívják zárt időszerű görbének, és bizonyos elméletekben ez nem csak hogy megengedett, hanem természetes következmény. Ez azt jelenti, hogy az időben visszautazhatunk? Nos, talán, de ne csomagolj azonnal fogkefét a középkorba. A dolog bonyolultabb. A kvantummechanika például utálja az időhurkokat. Ha egy esemény kimenetele visszahat a saját okára, az matematikailag összeomláshoz vezet. Ez az úgynevezett oksági paradoxon. Például, ha visszamész az időben és megakadályozod a saját születésed, akkor kiment vissza az időben. Ez az a klasszikus, megölöd a nagyapád típusú gondolatkísérlet, amit még a sci-fi írók is tisztelettel kezelnek. A Hur elmélet viszont valami mást mond. Nem biztos, hogy az idő egyenes. Lehet, hogy ciklikus. Lehet, hogy egyes dimenziókban másképp viselkedik. Lehet, hogy más szinteken más időminőségek működnek. A magasabb dimenziókban az időnek lehetnek olyan komponensei, amelyek számunkra érzékelhetetlenek, mégis hatnak ránk. De van egy még izgalmasabb gondolat.
Mi van, ha az idő nem is alapvető tulajdonság? Mi van, ha csak egy származtatott fogalom? Egy illúzió, amely a húrok rezgéseiből, a kölcsönhatások ritmusából születik. Egyre több fizikus gondolja úgy, hogy az idő talán nem létezik önmagában. Csak változás létezik, és amit mi időnek érzünk, az valójában a változások viszonya. A húrelmélet ezt a gondolatot támogatja, mivel minden rezgés, nincs külső óra. Csak a ritmusok viszonya. Olyan ez, mint egy zene, ahol nincs metronóm. Csak a hangjegyek egymáshoz képest léteznek. És ha minden húr másként rezeg, akkor az idő sem abszolút, hanem kontextusfüggő. Sőt, talán csak illúzió. Ez ijesztő? Igen, felszabadító. Az is, mert azt jelenti, amit az időről hiszünk, a múló pillanatot, a jövő ismeretlenségét, a múlt bebetonozottságát, mindez talán csak egy biológiai tudati konstrukció. És mélyebb szinteken a valóság lehet időtlen, vagy legalábbis az idő másfajta szabályok szerint működik. De még egy dolog, a húrelmélet nem csak a lassuló vagy visszahajló idő lehetőségét veti fel, hanem a topológiai átfordulásokét is. Ez azt jelenti, hogy a téridő szerkezete hirtelen megváltozhat. Akár úgy is, hogy az idő szerepet cserél egy térdimenzióval. Azaz valami, amit korábban időnek érzékeltünk, hirtelen térként viselkedik. Ez olyan, mintha a jövő egyszer csak kiterülne egy térképen, és megjárható lenne, mint egy hegyoldal. Lehet-e akkor visszamenni az időben? Elméletben talán, gyakorlatban még nem. De ami ennél is izgalmasabb, lehet, hogy maga a kérdés is rosszul van feltéve. Mert ha az idő nem alapvető, akkor a vissza vagy előre fogalmak csak a mi világunkban értelmezhetők. A mélyebb szinteken viszont lehet, hogy az idő nem folyik, hanem rezeg. És te épp most is egy ilyen rezgésen utazol. Egy húrként működő tudat vagy, aki a változások ritmusán keresztül érzékeli azt, amit mi időnek hívunk. De a valóság talán jóval összetettebb annál, mint amit az órád mutat. Miért olyan különös a fény? És mit jelent ez számunkra? Állj meg egy pillanatra, és nézz körül. Amit látsz, az mind a fényből jön. Minden szín, minden árnyék, minden forma, amit érzékelsz, a fotonok, vagyis a fény részecskéi hozták el neked. De a fény nem csak az érzékelésünket határozza meg, hanem a világ legalapvetőbb törvényeit is. És itt nem túlzok, ha nem lenne fény, nem csak hogy sötét lenne, hanem a fizika is darabokra hullana. A fény ugyanis nem akármilyen dolog. A klasszikus fizika szerint a fény elektromágneses hullám, mint a rádióhullám, csak sokkal gyorsabb és energikusabb. De a kvantumfizika azt mondja, a fény részecskékből áll, fotonokból. A fény tehát egyszerre hullám és részecske. Hogy melyik arcát mutatja, az attól függ, hogyan kérdezed meg. Ha hullámként nézed, hullámként viselkedik. Ha részecskeként kérdezed, úgy válaszol. Ez már önmagában is elég zavarba ejtő. De jön a még nagyobb furcsaság, a fény sebessége. Ugyanis a fény minden megfigyelő számára ugyanolyan gyors. Akár állsz, akár száguldasz egy rakétán, ha megmérnéd a rád irányított fénynyaláb sebességét, mindig ugyanazt kapnád. Körülbelül 670 millió kilométer óránként. Ez nem csak furcsa, ez az egész fizika alapjait forgatta fel. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.